Üdvözlöm, dr. Hegedűs György vagyok. Most egy élsportoló esetét fogom bemutatni, akit a Szifrész 1800-as készülékkel kezeltünk. Ő Bozsó Angelics, aki a Fradinak a férfi kézilabda csapatának az irányítója, illetve a Macedón nemzeti válogatottnak a tagja. És szeptember elején egy edzésen megsérült hátul a hamstring izma, a hátul lévő hajlító izmok, és ennek az lett a következménye, hogy igazából járni sem tudott rendesen. A sportorvosa azt mondta, hogy egy 3 hetes fizikoterápia és rehabilitáció után újra tud játszani, de amikor elkezdték és folytatták a Fradinál a rehabilitációt, igazából nem javult. Előtte még csináltak egy emerit, ahol lehetett látni egy jó bevérzést az izomzatban. Így került ő hozzám 3 hetes állapotban, hogy elég sántítva jött be a rendelőbe. Elkezdtem az 1800-as szívlézerrel elég jelentős energiákkal kezelni a sérült izomterületet, aminek az lett a következménye, hogy 2 nap múlva már jelentős fájdalomcsökkenéssel, igazából már sántítás nélkül tudott járni, illetve jönni hozzám a második kezelés után, harmadik alkalommal. Mivel folytattuk a kezelést, egy 3 hét után eljutott egy olyan állapotba, hogy már nyugalomban egyáltalán nem fájt neki, viszont terhelni is egyre jobban el tudta kezdeni. Akkor történt egy kontroll MRI, ahol azt lehetett látni, hogy az izomnak a bevérzése, sérülése már gyakorlatilag teljesen megszűnt, de az izomnak az eredési helyén, az ülőgumónál, ott viszont még volt egy gyulladás, az még neki azért fájdogált terhelésre, viszont a lézer eljutott abba az állapotba 3 hét után, hogy egy gyógytornával már el tudta kezdeni az aktívabb rehabilitációt, és szépen 1-2 hét alatt visszarehabilitálódott a csapatba, úgyhogy most újra tud hatékonyan és fontos kulcsemberként játszani a Fradinak a kézi csapatában. Ebből ez egy nagyon nagy tanulság, hogy elég nagy küzdelem volt az, hogy a Bozsó eljárjon hozzám a rendelőbe gyakorlatilag napi szintű kezelésekre, és sokkal hatékonyabb lett volna, hogyha egy csapatnál van lézerkészülék, hiszen egy ilyen akár akut, de szubakut fázisban is naponta akár 2-3-szor is meg lehetne kezelni egy sérült területet. Ehhez képest a heti 4 kezeléssel igazából még rá lehetett volna erre dolgozni, és így is jó eredményt lehetett elérni. Tehát igazából egy csapatnál, hogyha van egy sérülés és van egy lézerkészülék, és rögtön elkezdik megfelelő szakmai irányítással a kezelést, elképesztő hatékonysággal lehet rehabilitálni az akut problémákat és az akut sérüléseket, és ezt a példa is mutatta, hogy még egy ilyen állapotnál is azért elég jó hatékonyságú, főleg a Szifrész 1800-as készülék. Hello, I'm Bozsó Angelics. I'm player of Ferencváros handball club and also player of national team of Montenegro. I get my hamstring injury. My hamstring injury, and after 3 weeks rehabilitation, that was sport rehabilitation and therapies. That was not so good for me. And then I met with Dr. Hegedűs and we started therapy with his laser, and after 3 weeks I feel really good, and after that I can start again to train and to play in the same performance like before, and it was really helpful for me. And thanks, Dr. Hegedűs, for this.